Fasz, mit egy felíró! Neked kell egy külön hangsáv. Oly, figyeld itt. Hoppá, én vagyok a Feka. De már visszakaptam. Olyan hosszú a kardom, mint a... Nekem ez dupla életem. Valaki másnak is. Ez tök jó. Úgy gyertek, repüljünk el. Hoppa. Megvan Fenébe. Jó, akkor majd itt legyen egy számláló, hogy ki hányszor számláló. Jó. Anyád, fenébe visszajött. Oh, ne meg minket. Nem tudom, hogy találok. Jövök ott lent, basszus. Menjél. Meghaltam magamtól is. Nem már! Nem kapunk életet miatt. Mi vagyok? Bum. Én vagyok Buzi. Várjál. Ó, nekem kéne... Nem. Rajj meg, de ez olyan béna. Ó, ne úzik, valaki ne úzik. Te kaptad meg, ne úzik. Ó, meghaltam. Nem haltam meg. Ne! Elrepülsz! Bakker! Kettő. Vigyázzad. Hú, várjál. Három, mi vagyok? Jaj, én voltam ez. Nem. De mi van? Ja, én vagyok a player. Level. Basszus, arra Mentsetek meg! Ott vagyok lent, mentsetek meg! Jelzett, tudod, ez egy csapdák. Nem, te arra vagy, arra fele vagy. De ha Jaj, ez nem tényleg fog ez egyből rád szívás zuhanni. lesz. Nem fog egyből rád zuhanni. De amúgy ezen a pályán voltunk. Mert ez legalább az első pálya, nem? Kéne, hogy legyen. És nem mi nem voltunk. De voltunk, én emlékszem ilyenre. Komoly? Igen. Aha. Csak nincsen jó. Itt próbáltam felugrálni, tudod. Hoppá, így. Egyáltalán nem emlékszünk rá. Én se. Vigyázzatok a csapdákra. Egyáltalán emlékszünk rá, én se. Hoppá. Ne, én is akarok repülni. Már ez csak egy kis szép. Ja. Várj, élet még. Jaj, ne! Itt vagyok! Itt vagy, újra élsz. Ó! Ó, ne! Menj. Ajaj. Leestem már. Black him bro. With bro in black. Bro in black. Bro in black. Ó, bazd meg! Mi van? Jó, Basszus, de gyertek barna. már meg, hogy lássam, mi történik. De ott van egy HP, menjetek le! Barna, légy szó. És mennyi ízé bombás! Gyertek már le! Nyugi. Ott van a höpő. Ugye berobbantja. Please my... Please my friend. My friend meghalt. Didi. Ott vagyok valahol a közelben. Mentsetek már meg. Ennyi! Ez a Ennyi! 3-2-1! Milyen csaló, de vannak így. Én nem. Én alvad. Jobban messze. Olyan a shotgunos vagyok. Olyan vagyok Rambo! Én vagyok a dupla csak. Rambo Igaz, in, bro. alval ugrasz, az nem lősz. Bocsánat. Dehogy is nem, az alval lősz. Az alval ugrasz. Nem, az alval lősz. Fuck. Alval ugrasz. Hé! Ja, bocsix. Mert rosszul tudok kontroller. Ő vagyok. Ott van a HP! Ott a HP! Nekem mi a képességem? Duplán vagytok, az. Azért, mert félig halhatatlan vagy. Aztán, ha meghalsz, akkor Jól megint gondoltam. újra életsz. Van egy olyan ultit, hogy 3-an vagytok. És akkor ti lesztek a feláldozhatók. Na, gyerünk már. Csak robbantok. Nem érünk rá. Ez az, én kapom az ujjat! Brobrian. Bro nem. Nem, a Brobrian. Ja, bocs. A Brobrian. Teljesen. Te is vissza vagy. Mi az ultim? Wow! Avada Kedavra. Szép! Mi volt az? Várjál, ez itt már a végleges szép? Jaj, elnyomtam egy képességet. Már nekem menj. Hoppá! Én tudok dodge-olni ezt, így. És már nekem menni. Így erre, itt van. Ugye, De nekem nagyon nem ez a karusság. hoppá! Mi ez, Zorróval van? Bakker, ez el fog menni. És baszt. Figyelj! 3-2-2, de hogy mentél föl? Csak át akartam ugrani a lövedéket és mentem felugrottam az izét. 3-2-2. Szarakom. Hoppá! Nekem kell a szép! Ennyi. Jó, Easy. amikor nekem ilyen szakra akartam adnom a szívet. Aha. Na, Kettő. Ízelettem magam. Szedjetek Ó, várj, én Terminator vagyok. Yes. Hoppá, itt egy szép. Ah! Még élek.
Várjátok, még élek! Ja, vagy ez a 2 HP-m, amit összegyűjtött. Nem, még élek szerintem. Ez jó volt. Meghaltam, segítsen. Ó, mit tudjuk. Ó, Indiana Jones! Hajtá! Túléltem! Gyertek már lefele húj. Elvitt! Csolj meg Anyád! Csolj meg Föl kell menni Gellért, ott van fönt a helikopter. De De engem itt van vegyetek lent a szél. föl. És kiterjedek el a barnát, De nem bassz, akarjuk. akkor gyere kicsit eljebb, hogy lássam, mert nekem Oké, nem. akkor följön megyek. Jó, köszi, feldobott. Ne! Nem teheted meg! Nincs is Nem, itt. nincs. Nincs is itt Akkor helikopter. Jó, akkor a barnát összeszedjük. Jaj! Retek! Erre le tudok menni, úgyhogy... Aha. Ott van egy szép. Várjál, de itt problémák vannak. No, hogy Én simán itt le erre tudsz- ki tudok Félsz mi? Simán le tudsz menni, Tibi, menjél be simán. Hopp. Úgyhogy nyugodj Ah! el, úgyhogy. Kutya! Megzaboláztál Mi az a ulti? véremet. Ó, csak... Ó, tudok lőni egyet, az az ulti. Menj és szedd fel azt a szar szévet. Na, Figyelj. Várjál, figyelj, ne... Mi az? Figyelj, ulti! Ulti time! Hallod? Én nekem... Ulti time! Shit! Itt van a repcsik, tuti itt lesz. Nem, Tibi, nincs ott a izé, a pont. Ja. Van egy zászló. Segítség! Ó, Hülye aztán gyerek. ez az, itt lesz a Gellért. Igen. Enyém a szép! De Tényleg enyém a szép. elrobbantottál! És enyém lesz a szép. Van egy életed, Tibor, neked nem lesz szíved. De Miért? neked van egy életed. Nem mocsokság. És én ott újra fogok éledni, mikor jön a heli. A helikopi. Kopi heli. Látod, hogy lesz még egy. Jönnek el izé. Új. Ó, meghaltak. Meghaltak el. Ott egy robbantó. Én újra fogok megéledni, nem? Nekem meghaltak. Akkor hajnal. Vigyázz, jönnek fölülről. Posztok kurva. Menjél, mindenki így. Jönnek rád a Ne, terroristák. Ne, én újra éledek, nem! Ne! Bocsánat. Húzorú vagyok te! Oh, no! Helybe. Bum! Hallod, egymás után jönnek a jó karakterek. No, aztán meg Blackin' Bro. Hoppá, nézd, figyelj. Blackin' Bro. Tibor, ezek nagyon jó hangok lesznek. És ott bassz. VTF frissít. Várjál, mi van? Szedjétek fel itt a izet a szévet. Várj, megpróbálom. Zorú vagyok, figyeled, ott kell. Hoppá. Bazd. Már jobb, hogyha halott vagyok. Élek még, dug vagy. Tudom, hogy Nyó, nem. nyó. Várj, figyelj. Tudom, guys. Azon kellett volna végigugrálni. Még élek? Oda le kell menni, Nehogy gyere. már lemenjünk. Gyertek már! Gyere már le, gyere már. Ó, ne! Ne szó... Levágott a helikopter! Ennyi! Három! Mi van? A helikopter! Ráugrottál? Ráugrottál a helikopter? Nem láttam semmit.